örülök, hogy itt lehetek ma a Klenen 24 konferencián. Ez egy különleges alkalom, hiszen a 25. jubileumát ünnepli a konferencia, és ezúton is gratulálok a szervezőknek a konferencia megszervezéséhez és létrehozásához. Kifejezetten nagyon fontos esemény ez, az energiahatékonysági szakma, illetve tágabb értelemben a magyar klímapolitikai célok megvalósítása szempontjából, hiszen itt tényleg a szakma színejava összegyűlik, és 2 napon keresztül arról tanácskozunk, hogy az energiahatékonyságot hogyan lehetne fejleszteni, főleg a jelenleg változó környezetben. Ugye az Európai Unióban tavalyi évben elfogadásra került egy sor jogszabály, ami a mi életünket is befolyásolja az energiahatékonyság területén, így nekünk is le kell követni majd ezeket a változásokat a hazai jogszabályi rendszerben, így a konferencia ahhoz is hozzá tud járulni, hogy a szakma nekünk megfelelő információkat tudjon szolgáltatni ehhez a munkához, hogy ezt a jogszabálymódosítási folyamatot el tudjuk végezni. Úgyhogy külön öröm nekem, hogy itt ma mindenkivel találkozhatok, aki ehhez hozzá tud járulni. Én is köszöntök minden egyes résztvevőt, illetve a hallgató közönséget is. Én az Energetikai Szakkollégium nevében vagyok itt, illetve az Energetikai Szakkollégium elnökeként, mint szervezőbizottsági tag. Az Energetikai Szakkollégium a Budapesti Műszaki és Gazdaságtudományi Egyetemen működő hallgatói öntevékeny kör. Szerencsére már sok éve szervezzük közösen a konferenciát, Cénege Zoltánék, illetve Zsebik Albin vezetésével. Mi nagyon örülünk, hogy fiatalokat is bevonnak a szervezésében, mert úgy gondoljuk, hogy így tudást, illetve tapasztalatot tudunk megszerezni a konferencia szervezésének folyamatában, illetve nagyon jó lehetőség, hogy a szakmabeli emberekkel, ipari cégekkel tudjunk beszélgetni, tapasztalatokat, illetve tudást átadni egymásnak. Mi elsősorban tanulni, ők meg tehát a cégek meg elsősorban tudást átadni. Úgyhogy ez egy nagyon jó lehetőség, és nagyon örülünk, hogy évről évre egyre több energetikai szakkollégista jön el a konferenciára, és élvezi a pillanatait. A 2024-es Klenen konferencián szintén azokat a szempontokat vettük a mérnöki kamara szempontjából fontosnak, ami az innovativitást, a mérnöki tevékenységeknek a magas színvonalú megbeszélési lehetőségét adja. A konferencián, a mostani konferencián is ez a színvonal, ez megvan az előző 24 évhez képest. Ez a 25. ez a jubileumi évfordulós konferencia, szintén nemzetközi szintű, és egymással meg tudunk osztani olyan projekteket, területeket, információkat, ami az auditálásnak az egyik legfontosabb szempontja. Sajnos Magyarországon még nagyon kevés a hivatalosan auditor és szakreferensi kollégáknak a száma, az néhány száz főt jelent. A vállalati auditokhoz vonatkozóan a szakpolitikai programoknak a lebonyolításához sokkal, de sokkal több kollégára lenne szükség. Ilyen fórumok, mint ami a Klenen 2024 is, arra ad lehetőséget, hogy ezeket az információkat úgy tudjuk megosztani egymással, hogy minél több olyan szakterületről be tudjunk vonni kollégákat, akik ezekben a programokban segíteni tudnak. Ez a legfontosabb tevékenység a mérnöki kamarának itt. Klenen 24 számomra különösen fontos ez a konferencia, abból a szempontból, hogy 25 évvel ezelőtt kezdtük a szervezését. Annak idején Egerben kezdtük, most ide jöttünk vissza. Nemzetközi konferenciaként indult, és azért választottuk Egert, hogy a külföldi résztvevőknek megmutassunk egy szép várost Magyarországon. Tetszett is nekik. Most sokan vannak a mai konferencián azok közül, akik annak idején is részt vettek a konferencián. Örömmel tapasztaltuk, hogy hát amitről annak idején beszéltünk, hát sok még napjainkban is aktuális. Hogy számomra azért is fontos, mert ugye ahogy a futók átadják a stafétát egymásnak, ebben az esetben ugye szaladnak az évek, és rákerült a sor, hogy én is átadjam ezt a szimbolikus stafétát azoknak a kollégáknak,
akikkel együtt szerveztük már a konferenciát. Erre a stafétára én ráírtam 4 szót: érdek, kötelesség, kihívás és együttműködés. Ezt a magyarázatot meg is tettem, amikor átadásra került a staféta. Most csak azért hívom fel a figyelmet rá, mert fontos dolog, hogy ezeket a szempontokat egyrészt a konferencia szervezésében megtartjuk, a konferencia résztvevői is emlékezzenek rá, abból a szempontból, hogy mindennapi tevékenységükben is gondoljanak erre. Az érdeket ugye különbözőképpen értelmezhetjük, lehet szűkebb és tágabb értelemben, hosszabb távon. Én erre a hosszabb távú érdekre hivatkozok, hogy mindennapjainkban erre gondoljunk, és úgy szervezzük az energiahatékonyság keretében a munkát. A kötelesség. A konferencia mottójában is ott van, hogy hát azért törekedjünk az energiagazdálkodás hatékonyságának növelésére, hogy ezzel is járuljunk hozzá a természetben kialakult egyensúly megtartásához. Milyen jó lenne, hogyha éveken keresztül továbbra is a Kárpát-medencében élvezhetnénk a 4 évszaknak az előnyét. Hát ezért is mondom, hogy kötelességünk az energia hatékonyság növelésével foglalkozni, energiagazdálkodásra gondolni. Számomra 2 szempontból fontos ez a konferencia. Egyrészt az, hogy a szakemberek számára is lehetőséget ad, hogy az eredményeiket bemutassák és prezentálják a hallgatóság számára. Másrészt a jogszabály alkotóknak is egy jó lehetőség arra, hogy megismerkedjenek a szakemberek véleményével a szabályozási keretrendszerrel kapcsolatban, és jó esetben ezeken bizonyos módosításokat is tehetnek. Másrészt azért is nagyon fontos, mert most is több mint 300 szakember van itt együtt, tehát azt hiszem, hogy kevés olyan alkalom van, hogy 10 perc alatt az ember 4-5 emberrel tud beszélni, nagyon sok időt lehet megspórolni ezzel, és hát azt a személyes kapcsolatot lehet erősíteni, ami nem csak a szakmán belül, hanem egyébként az emberek életében is nagyon fontos. Nagy megtiszteltetésnek érezzük, hogy a 25. Klenen konferenciának mi lehetünk a platina szponzora. Ezt alázattal tesszük, ezt azért, mert van egy küldetésünk, van egy felelősségvállalásunk, amely a társadalom és a környezetünk iránt le kell rónunk, az, hogy az itt lévő tudás, az itt lévő mérnöki tudás megoldásokat, amely szerintem Magyarország egyik legerősebb pontja ilyen szempontból, mindenképp szerettük volna, hogyha ennek a konferenciának részesei lehetünk, persze csak hátulról, hogy megvalósuljon, de viszont nagyon mindenkinek ajánlom, hogy a jövőbe a Klenen konferenciára figyeljen, mert olyan hihetetlen értékű tudás és megoldási javaslatok, törvényi kötelezettségeknek a megfelelő betartására irányuló iránymutatásokat kapnak itt az emberek, amely olyan nagy csomag, amit máshonnan nagyon nehezen beszerezhető. Most már legalább 5. éve vagyunk folyamatosan a Klenen konferencián. Azt látom, hogy gyakorlatilag évről évre egyre több és több résztvevő van, mind energiakereskedői auditori oldalról, mind pedig a végfelhasználók részéről. Talán tegnap fogalmazódott meg bennünk az a gondolatmenet is, hogy most már évek óta mondogatja mindenki, hogy aki energiahatékonysággal akar egy kicsit foglalkozni, annak érdemes itt részt venni, mert gyakorlatilag ez a legnagyobb hazai fórum ennek. De most már úgy látjuk, hogy azért lassan realizálódik mindenkivel, és az elmúlt 3 évben gyakorlatilag rekord döntögetés van a létszám tekintetében, hogy bízunk ebben a továbbiakban is. So, yeah. It's very nice to see how trendy energy efficiency is becoming, and I feel very good presenting to a very different kind of people, because it's not easy to gather together people from the administration, decision makers, industry, manufacturing companies. So very, very interesting. I'm looking forward for more presentations. Hello, my name is Larry Good.
I'm with the Association of Energy Engineers, and I've had a special relationship with the Hungarian chapter of this association for a long time, since the 90s, when Dr. Albin Jebik Albin asked me if we could do an exchange visit between our chapters, and that started the whole relationship. He came to visit the United States, we came to Hungary, and then in 1999 was the grand first conference of the chapter, and we attended that. It was in conjunction with the USAID Conference International at the Hotel Gelet. And then we went up to Eger, where we are right now, and had the first chapter conference. And I came to every chapter conference for a while, for several years, until I couldn't do it anymore. But then I also came to the student chapter conferences every other year, which alternated countries. That was a great experience. I went to every one of them until I couldn't do it anymore. Now I'm retired. I'm no longer the Director of International Development in the association, but I'm very honored to be here this time. Dr. Jebik invited me and my wife Maya to come especially, and they gave me a very nice award last night. I really appreciate it. Thank you. Tudomásom szerint kb. 340 regisztrált résztvevő volt a konferencián, ami rekord a konferencia életében. Azt lehet mondani, hogy az elmúlt 3-4 évben évről évre folyamatosan emelkedő tendenciát mutat. Nyilván ennek több oka van, nem sajátítanám ki az érdemet, hogy a konferencia szervezőbizottsága dolgozik jobban, de nagyon fontos az, hogy egyre nagyobb fókuszt kap az energiagazdálkodás, az energiahatékonyság, és egyre több új szereplő is van a konferenciájunkon. Korábban azért volt egy kemény mag, aki rendszeresen járt a rendezvényekre, most nagyon sok új vállalkozás, új szakember keres föl minket, és így egyre szélesebb körben tud megvalósulni az a tudás megosztás, ami mellett elkötelezettek vagyunk. Nagyon örülünk annak, hogy egyre több a fiatal szakember is közöttünk. Ki szoktam mindig emelni, hogy az energiagazdálkodásban az utánpótlás képzés nagyon fontos, és 2 szekcióban is tehetséges fiatalok bemutatkoznak ezen a konferencián, de rajtuk kívül is végzett szakemberek néhány éves tapasztalattal is már itt vannak közöttünk, és bízom benne, hogy tartósan is csatlakozni fognak ehhez a szakmai közösséghez.